Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája: narcisztikus nem tud mit kezdeni a dicséretekkel. Azok a személyek, akik narcisztikus személyiségzavarban szenvednek, hát gyakran ellentmondásosan reagálnak a dicséretekre. Kívülről nézve úgy tűnhet, hogy ezek az emberek állandóan az elismerésre, megerősítésre vágynak, ami természetesen igaz is, azonban a dicséretek azok megfigyelhető, hogy gyakran egyfajta kényelmetlenséget és zavart aktivizálnak bennük. Ennek oka részben abban keresendő, hogy a narcisztikusok azok állandóan kételkednek mások szándékaiban, és hát gyakran úgy érzik, hogy a dicséretek mögött valamiféle rejtett motivációk azok, amik meghúzódnak. Ezen felül, bár magabiztosnak, önteltnek tűnnek, hát belsőleg sokszor küzdenek az önértékelési problémákkal, ami még inkább bonyolítja a dicséreteknek a fogadását. A narcisztikusoknál az önértékelésükkel kapcsolatos konfliktusaik azt is eredményezhetik, hogy a dicséretek azok egy érzékeny pontot érintenek náluk, amelyek szorongást és bizonytalanságot aktivizálhatnak. Pszichológiai védekezések és a sebezhetőség elkerülésének a szükségessége miatt a dicséretek azok gyakran nem hoznak létre pozitív érzelmeket, hanem inkább felerősítik az állandósult önértékelési dilemmáikat. Ez a viselkedésük is azt mutatja, hogy a narcisztikus személyiségzavar egy sokkal összetettebb állapot, amely számos kihívást jelent mind az érintettek, mind az őket körülvevők számára. Nézzük az egyest, amit felírtam: bizalmatlanság mindenkivel szemben. A narcisztikusok azok elmondható, hogy milyen bizalmatlanok másokkal szemben, ami jelentősen befolyásolja azt, hogyan érzékelik, hogyan fogadják a rájuk irányuló dicséreteket. Ez az állandósult bizalmatlanság gyökerezi meg őket abban a meggyőződésben, hogy mások interakciói, különösen ha kapnak valamiféle pozitív visszajelzéseket, akkor azok biztosak benne, hogy valamiféle rejtett szándékkal vagy manipulatív célokkal bírnak, nem szimplán őszinteségből jön ez másoktól, ezért amikor dicséretet kapnak, hajlamosak azt nagyon szkeptikusan kezelni, és keresik állandóan a mögötte húzódó, úgymond rejtett indítékokat, mivel gyakran úgy érzik, hogy a dicséret az csupán egy eszköz a másik félnek a kezében, amivel befolyásolni akarják őket, vagy manipulálni akarják őket, az érzéseiket, ezért nagyon nehezen tudnak örömöt lelni ezekben a pillanatokban, amikor dicséretet kapnak. Tehát valójában ők úgy érzékelik, hogy a dicséret az nem az ő valós érdemeiknek az elismerése, hanem sokkal inkább úgy gondolják, hogy inkább ez valamiféle stratégiai lépés, ami valamilyen más, akár rejtett célnak az elérését szolgálja. Ez pedig egyben folyamatosan fenntartja azt a belső feszültséget és paranoiát, amely a narcisztikus személyiségzavart nagyon gyakran jellemzi. A narcisztikus, mint tudjuk, az állandóan szorong, tehát tele van állandósult belső konfliktusokkal, paranoiás valamilyen szinten mindegyik. A dicséretek így számukra nem válnak örömforrássá, hanem további bizonyítékul szolgálnak arra, hogy nagyon óvatosnak kell lenniük másokkal, nagyon kritikusan kell szemlélniük minden olyan interakciót, amely potenciálisan fenyegetheti őket, vagy sebezhetővé teheti őket. Paranoiájuk miatt elhiszik, hogy az érzéseik azok igazak, és mások ezzel csak valamit el szeretnének érni. Következő: alacsony önértékelés. A narcisztikusok állandóan küzdenek belső önértékelési konfliktusokkal, amely szembeszökően ellentétben állhatnak azzal a nagyon magabiztos, nagyon öntelt képpel, amit a külvilág felé sugároznak önmagukról. Bár kívülről úgy tűnhet, mintha nagyon magabiztosan, határozottan, nagyon szilárd, erős lábakon állnának a világban, belsőleg kétségek gyötrik őket, saját érdemeikkel és a teljesítményükkel kapcsolatban is, amikor dicséretet kapnak, az gyakran az nem erősíti meg őket, hanem épp ellenkezőleg felerősíti a belső bizonytalanságaikat, mivel szembe kell nézniük a kérdéssel, azzal a kérdéssel, hogy valóban megérdemlik-e ezt az elismerést. Ez a szembesülés pedig nagyon zavarba ejtheti őket, és akár nagyon erős szorongást is kelthet, mivel aggodalmat válthat ki náluk a dicséret mögötti motivációk és az önmagukról alkotott kép valódiságának a kérdése. A narcisztikusok attól tartanak, hogy ha elfogadják és belsőleg úgymond magukévá teszik ezeket a dicséreteket, tehát befogadják azt, az valahogy kideríti vagy felszínre hozza, láthatóvá teszi másoknak, a külvilágnak azokat a hiányosságaikat,
amelyeket nem csak hogy igyekeznek elrejteni maguk elől, de mások elől is. Ez az önértékelési bizonytalanság, ráadásul ez úgy működik, tehát ez olyan, mint egy ördögi kör, ahol a pozitív visszajelzés helyett az adott személy az folyamatosan saját magával van elfoglalva, hogy megvédje magát a lehetséges kritikáktól és az elutasítástól, amelyek még inkább megerősíthetik a belső félelmeiket. A dicséret így paradox módon nem erősítő, hanem zavaró, bizonytalanságot keltő elemmé válik a narcisztikus életében, ez pedig hozzájárul ahhoz a belső feszültséghez, amellyel nap mint nap, tulajdonképpen 0-24-ben, de valahogy meg kell birkózniuk. Következőre megyünk, sebezhetőség elkerülése. A narcisztikusok állandóan azon vannak, hogy valahogy igyekezzenek elkerülni mindazon helyzeteket, amelyek a lehetséges sebezhetőségeiket úgymond felfedhetik. Ez a tendencia náluk, ez mélyen gyökerezik abban az igényükben, hogy folyamatosan kontrollálják azokat a benyomásokat is, amelyeket mások alkotnak róluk. A dicséret bár első pillantásra egy pozitív visszajelzésnek tűnik, hát valójában ez komplex kihívásokat vet fel számukra, mivel a dicséretnek az elfogadása által hát egyfajta sebezhetőséget ismernének el. Amikor dicséretet kapnak, akkor gyakran ők ezt úgy érzik, hogy ez kiszolgáltatottá teszi őket, mert implicit módon elismerik, hogy mások véleménye az számukra fontos. Ilyenkor nem az öröm, hanem inkább a kényelmetlenség, vagy a zavar érzése az, ami előtérbe kerül náluk. Ezek a bonyolult érzelmi reakciók, ezek nem csak azt mutatják, hogy mennyire fontos számukra, hogy mások hogyan látják őket, hanem azt is mutatják, hogy nagyon félnek attól, hogy esetleg valaki ne talántán túl mélyre ásson, vagy felfedezze őket. Tehát az a gondolat, hogy valaki betekintsen a gondosan őrzött és nagyon jól kontrollált, irányított állarc mögé, hát az számukra rendkívül fenyegető lehet, így a dicséret, amely felveti ennek a lehetőségét, hát az nem csak egy egyszerű gesztus a számukra, hanem ez egy potenciális veszélyforrás, amely aláshatja az általuk nagyon gondosan felépített, önálló, független képet, tehát hogy ők nagyon erősek, függetlenek, nincsen szükségük senkire, semmire, még a dicséretekre sem, mindennel meg tudnak birkózni, tehát ez a mutatnak a külvilág felé. Természetesen ez a klasszikus, grandiózus narcisztikusra igaz, mint tudjuk, a rejtett az non-stop áldozati szerepet játszik, és azt várja, hogy valaki megmentse. Menjünk a 4-esre, ez pedig az utolsó. Narcisztikusok, a klasszikus, grandiózus narcisztikusok egy ilyen nagyon nagyra törő énképpel rendelkeznek, ez pedig jelentős befolyást gyakorol arra, hogyan reagálnak a környezetükben zajló eseményekre, tehát beleértve a dicséreteket is. Ők állandóan úgy érzik, hogy a képességeik azok hát túlmutatnak saját magukon is, vagy hogy a pozitív visszajelzések azok eleve kijárnak nekik. Ez az érzés, ez pedig úgy alakítja ki bennük azt a meggyőződést, hogy a dicséretek, hát azok teljesen természetes és elvárt elemei az életüknek. Ironikus módon ez a hozzáállás olykor azt eredményezheti, hogy a dicséret az abszolút nem kelti fel különösebben a figyelmüket. Idealizált, grandiózus énképnek a fenntartása egyben védelmet is nyújt számukra, tehát segít távol tartani az érzelmileg zavaró vagy fenyegető helyzeteket. Ez az énkép, ez egy belső narratívát táplál, amely szerint ők rendkívül különlegesek, egyedülállóak, így minden pozitív visszajelzés csupán megerősíti azt, amit ők már eleve is gondolnak magukról. Emiatt a dicséret a számukra nem érződik úgy, mint valami, amit ki kell érdemelni, vagy amiért meg kellene dolgozni, inkább úgy tűnik a dicséret egy grandiózus narcisztikus számára, mintha az alapvetően járna nekik. Így a dicséretnek a fogadása az nem hoz létre náluk valódi örömöt vagy elégedettséget, mivel nem jelent számukra sem újdonságot, sem pedig kihívást. Ehelyett a dicséret az számukra csupán egy megerősítés, ami illeszkedik a már meglévő, nagyra törő énképükhöz. Ezért bizonyos narcisztikusok számára mondható, hogy a dicséret az inkább csak egy újabb elem, amely tovább erősíti a grandiózus, tökéletes énképüket, azonban általánosságban elmondható, hogy a legtöbb narcisztikus az nem tud egyszerűen mit kezdeni a dicséretekkel, tehát láthatóan kellemetlenül érzik magukat tőle, nem tudják a dicséreteket befogadni. Ennyit mára, remélem így érthető volt, ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig sok videó van feltöltve, szerintem közel 300, de lehet, hogy már több mint 300, nem tudom. Nézz szét, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalad a választ.